Sziasztok! A szombati podcasttal jelentkezem be a hírekkel, amik eljutottak hozzám, elsősorban angliai hírek, de meg tudok osztani veletek olyan dolgokat is, amiket két szememmel láttam Dániába hétvégén. Kezdjük akkor az angliai hírekkel. Az első az, hogy a napvilágra került az, hogy Keir Starmer, az angol miniszterelnök 2020. decemberében karácsony este megszegte a kijárási tilalmat, mert oda rendelte magához a hangkócsát, hogy felkészüljön egy sajtókonferenciára a Brexittel való, a, hát a kilépéssel való sajtókonferenciára. A lényeg, hogy akkor minden le volt zárva Angliába, senki nem mehetett sehova, és ennek a hangkócsnak volt ilyen kivételes passza, valamilyen ilyen igazolás, hogy ő szabadon közlekedhet, mint az egészségügyi dolgozók, és oda ment egy ilyen középületbe, ahol felkészítettek Keir Starmert. Szóval ez az egyik ilyen skandál, ami vele kapcsolatos, hogy ő maga nem tartotta be a kijárási tilalmakat, akkor ugyan még nem volt hatalmon, mert hogy tavaly választották meg. A másik pedig az szintén vele kapcsolatos, hogy most kimentek ugye a gazdák újra Londonba, és akarnak meghallgatást a politikusok részéről, hogy nem jó a helyzetük, egyre jobban ellehetetlenítik őket, és hogyha őket ellehetetlenítik, akkor ugye nem lesz kajánk hamarosan, nem lesz, amivel feltöltsék a bevásárlókat és nem állnak velük szóba. Most újra kimentek, úgy láttam, hogy Dániába is kimentek a gazdálkodók. Nyilván gondolom, feltételezem, hogy Németországba és Hollandiába is, mert így egyszerre szokták ezeket szervezni. Már 2 napja ott vannak Londonba, a hét eleje óta vagy hétvégétől, és egyáltalán nem állnak velük szóba. Ugyanezt csinálták a konvojosokkal is, emlékezzetek vissza Ottavába 2022-ben, nem állt velük szóba Trudeau. Na, megtudták azt, hogy ez a Keir Starmer Milton Keynesbe ment egy ilyen housing projektre ott beszélni, vagy interjút adni, és oda mentek a traktorosok, nyilván ott sem állt velük szóba. Úgyhogy a politika az mindenhol hasonló. Akkor állnak szóba az emberrel, hogyha az az érdekük, ha pedig nem, hiába nagy tömeget érint, nem foglalkoznak vele. Amit Dániába tapasztaltam, az az, hogy ott megvalósult már a szép új világ, az, amit terveznek mindannyiunknak, hogy a szép steril környezetbe elvegetálunk. Ugyan nem olyan sok mindent láthattam 3 nap alatt, de azért azt gondolom így, hogy ismerem az agendát, elég sokat utazok, és nyitott szemmel jártam, meg ott találkoztam ismerőssel is, elég sok mindent megtudtam. A bevásárlókban elég silány az élelmiszer. Én jobbra számítottam. Nem voltam még Dániában, nincs összehasonlítási alapom, az is igaz, hogy én most Angliából mentem, ugye Angliához hasonlítom elsősorban, de nagyon gyengének ítéltem meg az élelmiszer felhozatalt, és nagyon magasak az árak, sokkal drágább, mint Anglia, pedig hát Anglia sem olcsó, és hát ilyen minden ilyen steril. Ahova beültünk, ilyen kávézókba vagy étterembe, elég kicsi adagokat adtak, és a Legolandben, amit mondhatunk azt, hogy egy ilyen kivételes helyzet, méregdrágán olyan adagot adtak, hogy tényleg elájultunk tőle, hogy mekkora, ahogy elképzelhető, hogy majd az üres tányéron lesz két a kis vitamin, vagy valami ilyesmi jellegű, nagyon-nagyon mini adag volt, utána azt mondták, hogy lehet még rendelni, persze nem a főételből, hanem a köretből, vagy a salátából, vagy a hozzájáró zöldségből, zöldséggyümölcsből. És látszólag valóban nyugodtak a dánok,
látszólag családcentrikusak, de én azt hiszem, hogy eszembe jutott minden, amit a dánokról most eddig tudtam, tehát eszembe jutottak a dán dogmafilmek, az idióták, a az öngyilkosságra készülő öregek, az elszigetelten élő dán farmokon, tanyákon élő emberek és a magányuk. Ezek mind-mind eszembe jutottak, eszembe jutott ez a dán ellenálló, aki Magyarországon is volt. Szóval azt látom, hogy a felszín alatt nem biztos, hogy minden olyan rózsás. Most még tartható ez az állapot, kicsit magasabb életszínvonalon élnek, és azért hozták ki azt, hogy a dánok a legboldogabbak, és ez egy WEF-es felmérés alapján van, és ezt bemarkettigelték az egész világon, és ezt a hüggi életérzést propagálják, hogy bekuckózunk, lelassulunk, tök jól vagyunk, de ez alatt indulatok vannak, ez alatt nincs a versenyszféra. Ami miatt kihozták, hogy a dánok a legboldogabbak, az az, hogy adnak nekik segélyt, 2 éven át adnak segélyt, hogyha valaki elveszíti a munkahelyét, interjúkra kell járnia, ez az egyetlen feltétel. Jó az egészségügy, tehát bekerül az, aki rászorul, és körülbelül ennyi. Amire emlékeztem, én megkerestem ezt a Dán lázadót, most nem akart jönni interjút adni, de arra emlékszem, hogy ők akkor beküldték a politikusoknak, hogy ellene vannak a lezárásoknak, a COVID lezárásoknak, és nem is lettek lezárások Dániába. Úgyhogy kevés a kritikus Dán, de ha lépnek, akkor úgy tűnik, hogy olyan, mintha direkt demokrácia lenne, hallgatnak rájuk legalábbis valamilyen szinten. Ahhoz képest, hogy mennyire hallgatnak Magyarországon a nép akaratára, ahhoz képest azt hiszem, hogy jobb a helyzet. Mára ennyi, jövök hétfőn is újra. Köszönöm, hogyha követtek. Sziasztok!